Az esős idő ellenére szép számban gyűltek össze a gyermekek a Palicsi Magyar Művelődési Központban megrendezett húsvéti kézműves foglalkozáson. Meséld el ezen a dekupás tojásodon, mi látható? Egy csíbe meg egy tojás. És hogyan kell ezt elkészíteni? Elmeséled nekem? Egy szalvétát rá kell tenni, ragasztót rá kell tenni, és a szalvétát. És azt meg kell ragasztózni, tehát rá kell tenni a hátulját, meg egyszer a masnit. A Radanováci Dubicsánac család három csemetéjének kinőtt ruháit, játékait igyekezett eladni, vagy elcserélni a gyermekruha bőrzén. Érdekesnek tartottuk, úgy gondoltuk, hogy megpróbáljuk mi is. Ha valamit tudunk, eladunk, értékesítünk, valami mást veszünk helyette, jónak tűnik. Mézes kalácsból készült, vagy éppen foltvarrós húsvéti tojásokat is vásárolhattak a Palicsi vásáron az érdeklődők, amelyek mind kiaggathatók a húsvéti gyümölcsfa vagy barka ágakra. Azonban a mézes kalácsból készültek előnye, hogy azok ünnepek után el is fogyaszthatók, ugyanis mézből, vajból, lisztből, fűszerkeverékből és tojásból készültek. Ez egy újdonság, hogy mézes kalács tojásokat is készítettünk, amit írókázással, tehát tojásfehérje habbal díszítettük, amit úgy hívunk, hogy írókázás. És ez egy kicsit újdonság, mert ha végignéznek, akkor vannak itt babák, vannak itt szívecskék, és egy kicsit felidézzük a múltat. Már nem először szerveznek kiállítással egybekötött vásárt a Palicsi Magyar Művelődési Központban. Erre az alkalomra több mint 15 kiállító és kézműves hozta el portékáját. A Palics Magyar Művelődési Egyesület célja ilyen események megszervezése során többek között az is, hogy minél több érdeklődő kapcsolódjon be szakköreik munkájába. Nagyon szeretnénk, ha kedvet kapnának és részt vennének a szakkörökön, és a kézi munkázásba is be tudnának kapcsolódni. Ugyanakkor hát a bababőrzének a célja, hogy a használt ruhától a pici babák gyorsan kinövik, és így tudnak cserélni, és olcsóbban hozzájutni, és ez szerintem nagy segítsége a mai világban a csecsemős anyukáknak, szülőknek. Aki esetleg kedvet kap bekapcsolódni a jókedvű kézműves szakkörökbe, az a hímző, mézeskalácsütő, nemezelő, néptánc csoportokba próbálhatja ki magát, de felnőtteknek modern táncoktatás, sőt, pilates tornát is szerveznek az egyesületen belül.